A tudatosság nem egy állapot, hanem folyamat. Az állapot áll, a folyamat folyik. Valahonnan valahova tart, áramlik. Ez egy mozgás. A tudatosság egy élő folyamat, élet által átjárt, élettel áthatott folyamat, ami a megvilágosodáshoz vezet. A tudatosságot és a megvilágosodást krisztusi minőségekként kell értelmezni. Krisztusi szintre kell emelni magunkban. Tehát magunkban, mert eredetileg eleve azon a szinten vannak. Ezek szellemi szervek, a finom anyagi világ részei. Mert ahogy a fizikai testünknek vannak szervei, mint szív, agy, tüdő, úgy a szellemtestünknek is megvannak a szellemi szervei. Tehát a tudatosság és a világosság krisztusi szerveink. A Krisztus tudatszintnél nincs magasabb szint a Földön. Ezt a szintet Jézus érte el, mutatta meg és hagyta ránk. Azért ő, mert a bolygón élő egész emberiség tudatszint fejlődésének, tudatszint növekedésének, az emberi tudatosságnak, úgy is mondhatjuk, hogy a fény földi útjának, fény földi születésének a folyamatában Jézus volt az, aki megszentelte a lelket fénnyel. Ezt nevezzük Szentléleknek, a Szentlélek eljövetelének. Ez egy második születés az emberiség történelmében, az emberiség életében, amikor Isten beköltözik az emberbe. És ennek a folyamatnak volt az első küldötte Jézus. Ő előtte ez a tudatszint a Földön nem volt jelen, nem létezett, legalábbis a jelenlegi emberiség történelmében. A tudatosság folyamat 4 részből áll. Fogantatás, növekedés, kifejlődés, születés. Érdekes, hogy ugyanaz a folyamat, mint az ember születésénél. Fogantatás, figyelünk? Az egy kezdet. A tudatosságnak van kezdete. A fogantatás mindig valami magasabb rendű szerveződés, átalakulás kezdete. A csillagembert a tudatossága teszi csillagemberré. A tudatosságunk alapja egy nyílás azon a szellemi börtönön, amibe be vagyunk záródva. Egy rés azon a felejtésen, amibe belezuhantunk. Egy repedés a szénketrecünkön, ahol beárad a fény. Egy ablak, amin keresztül kilátunk az eredeti világra. Ezt azért fontos látni, mert ezeket a nyílásokat magunknak kell létrehoznunk. Kinek mekkora ez a nyílás, ez eltérő, de valójában ez egy csatorna. Egészen konkrétan egy köldögzsinór, amin keresztül hozzácsatlakozunk a világ fényszervezetéhez. Mondjuk ki, a tudatosság köldögzsinór Istenhez. Ugyanis a tudatosság nélkülünk is létezik, de csak akkor válunk a részévé, ha kapcsolódunk hozzá. Kell a kapcsolat, kell az összeköttetés, kell a köldögzsinór. Emlékszünk a Varázsló című videóra? Nem véletlenül ismételtük át, egy szál fonálon, egy madzagon keresztül fogtuk a léggömböt. Nézzük meg újra a képeket. A léggömb maga az Isten, jelképesen, és a fonál volt a köldögzsinór, ami összekötött vele. Csak hogy a példa mögé látva megértjük, köldögzsinór akkor alakul ki,
amikor egy élőlény kifejlődik az anyamében. Ez egy születés előtti állapot. Isten fényszervezetében, a világegyetemben nekünk most a földbolygó az anyaméhünk. És a tudatosságunk az Istennel, vagyis a szülőnkkel összekötő köldögzsinór. Ez nem egy példa annak, aki valóban ezt látja és érti, hanem pontosan az a folyamat, ami most történik, amiben benne vagyunk, és ami folyamatot Jézus indított el. Csillagembernek lenni annyi, mint megfogadni és kifejlődni Isten fényszervezetében. Hogy végül megszülessünk egy következő szintre. És tudjuk, hogy amikor egy újszülött megszületik, akkor azonnal az anyjára fektetik. Találkozik az anyjával, a szülőjével. Mi is így fogunk találkozni az Istennel, amikor megszületünk. Természetesen annak a szintnek megfelelően. Tehát ott sem az abszolút valójában látjuk meg Istent, attól még messze vagyunk. De minden szinten egyre több és több tárul elénk Istenből. Mindig annyi, amennyit a tudatosságunk enged. És jelenleg ez a tudatosság a köldögzsinór. Ezt a születést, magát a folyamatot, egészen a fogantatástól kezdődően, a fejlődés növekedésen át, a születéssel bezárólag, ezt nevezzük megvilágosodásnak. Figyeljük meg újra és újra ezt a szót, hogy megvilágosodás. Világosodunk. Ez a világgá válásunk folyamata. A köldögzsinór, mint szűk csatorna, ami Istenhez köt, a születés által gömbé tágul, vagyis világgá fog tágulni. Kijutunk egy magasabb tudatszintű világba. Egy következő oktáv elejére születünk. Innen oda. Ez az út. Ez a cél. Ez egy élő folyamat. Konkrétan az élet nélkül, mint Isten nélkül, aki jelen esetben a minket megszülő anya, nélküle, élet nélkül, fejlődés nélkül, növekedés nélkül, a világ fény szervezete nélkül. Ezt mindet így egyben nevezhetjük az élő Istennek, fénynek, szeretetnek. Tehát Isten nélkül ez a folyamat nem mehet végbe. Ezen a ponton már teljesen nyilvánvaló, hogy a tudatosodás folyamata analóg az élettel. Nem lehet egy ponton megállni, leragadni. A növekedés állandó és folytonos. Ez leginkább a buddhistáknak szól, hogy az izmusban ragadt tudatszint, ha nem fejlődik tovább, hanem megmarad körülbelül valahol az embrióból magzattá válás határán, akkor meghal, mert az élet nem állhat meg, és a folyamat nem vár meg. Ami nem fejlődik tovább, nem növekszik tovább, az meghal. Ezt az életben vetélésnek hívjuk. Meghal a magzat, és elvetél. Nem fog megszületni. Ehhez nem kell sok ész, látni kell a folyamatot. Az embrió állapot része a növekedésnek. Gyakorlatilag a kezdete, tehát fontos és kell, de nem a végállomás. Aki idáig nem jut el, hogy ezt megértse, az épp úgy nem fog megszületni magasabb szinten, mint aki eljutott idáig, de itt megáll, beleragadt ebbe a szintbe. Buddhizmus.
Mindennek megvan a maga ideje. Aztán tovább és tovább az élettel együtt kell áramolni. Ez a megvilágosodás folyamata. Ezt megérteni önmagában egy magasabb szintre lépés, minden síkon. Buddha is folytatta Jézusban. Ez a meghaladás. De itt van a lényeg. A szenvedés, amiről Buddha beszélt, az az élet ára. Mert az élet sokszor fájdalmas. A látás fájdalmas, mert a látás egyéválás. A születés, növekedés, fejlődés, egyszer szépség és öröm, máskor vajúdás és fájdalom. Nem beszélve az elkövetett hibáink, tévedéseink következményeiről, az Isten nélkül élt élet következményeiről, ami mindig szenvedéshez vezet. De ezek mind a tanulás és az élet árai. Ezeket meg kell fizetnünk. És az emberek félnek az élet fájdalmaitól. Ezért választanak olyan irányzatokat, amik nem kérnek nagy áldozatokat, amikben lehet aludni, szenderegni, elkerülni a fájdalmat. Maga a látás fájdalmas. Sokan, amikor a spirituális úton szembesülnek, mit jelent rajta járni, megrémülnek, kihátrálnak, visszafordulnak. Nem akarnak áldozatot hozni, nem akarnak elengedni, feladni, meghalni a réginek, vajúdni, újjászületni. Kinek kell ez? Inkább befizetnek valami altató irányzatba, ahol minden felelősséget, minden erejüket, önállóságukat átadnak mások kezébe, csak ne fájjon. Nem akarnak látni. Elég nekik, ha a mester lát, majd ő elmondja, majd ő irányítgat, majd ő megóv, majd ő megmondja, hogyan tudjuk elkerülni a nagy áldozathozatalokat. Tehát a mester, nem az Isten, nem a világ tudatossága, hanem egy másik ember, aki jobban tudja, mint mi. Így mondanak le a tudatosság 4 folyamatáról. A fogantatás, növekedés, fejlődés, születés útjáról. De ez csak időhúzás. Mindenki rájön egyszer, hogy önmagát csapta be. A jó mester nem lát helyetted, mert az függésben tartás, és az visszahat, hanem megtanít látni. Tehát aki arról beszél, hogy ő mit lát, a látó beszél a vakoknak, ott nem beszélünk mesterről. A jó mester látni tanít, és nem engedi meg, hogy elkerüld azokat a folyamatokat, amik nélkül nincs élet, nincs születés, nincs fejlődés. És ha már itt járunk, nincs már benne a mester mintája. Tehát a mester minta nincs már benne a tudatosodás felé vezető útban. Ezt értjük. Az, hogy mester, mint egy személy minta, ez egy régi 100 meg 1000 évekkel ezelőtti minta. Jézus feloldotta ezt, amikor azt mondta, én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki nem juthat el az Atyához, csak általam. Nincs olyan ember, aki ezt ne hallotta volna életében, olyan nincs, akihez ez ne jutott volna el. És aki ezt a mondatot megértette, követni fogja magában belül az utat. Tehát belül, befelé. Nincs már külső emberi, élő, személyes mester. Az élő tudatosság meghaladta ezt a szintet. Erről beszélünk. Természetesen a világon mindenből és mindenkitől lehet tanulni. Sőt,
kell is, de a lélek kell, hogy vezessen. Akit nem a lelke vezet, nem a lelki ismerete által tanul és halad, az eltévedt, lemaradt, rossz úton jár. A belső Krisztusod, a lelked, az Isten benned a tanítód. Lelki ismeretnek nevezzük. Lelki ismeret, a lélek ismerete. Ezt jól jegyezze meg mindenki, aki elfelejtette, mert azt nem mondhatjuk, hogy ezt bárki nem tudta volna, de lehet, hogy elfelejtette. Nem hallja már, hogy azt hiszi, sikerült neki elfelejtenie. Ó, dehogy nincs olyan, aki ne hallaná a lelki ismeretét. Ugyanis ami igaz, az már a szellemvilágban van, ott vár és ott gyülekezik, vagy oda tart. A fizikai világ most a démonoké. És a démonok feladata az, hogy összeszedjenek, összegyűjtsenek minden lelket, amit az emberek eladnak nekik. Vigyázat, a lelked a tét. Aki letér az útról, keresi a könnyítéseket, egy pillanat alatt ott is terem az ördög. Felajánl mindent, bármit, oda is adja, észre sem vesszük. Illetve dehogy nem. Valójában mindenki pontosan tudja, mikor adja, vagy adta el a lelkét. Emlékszünk, bármit is tett a tékozló fiú, de az nem számított, mert a lelkét nem adta el. Nem az számít, hogy tudatlanságodban mennyit hibáztál, mert az a tanulás része, hanem amikor úgy térsz le az útról, hogy a lelked eladod, akkor pontosan tudod, hogy mit teszel. A lélek és a tudatosság egy. Abban a pillanatban megnyílik a tudatod, és tudod, mi történik. A tudatosságot, mint egy illat, úgy kíséri mindig egyfajta megértés, jóság, áldás, kegyelem. Isten felénk nyújtott keze, amit el nem engedve leereszkedtünk a sötétbe, az anyagba, és itt a csillagokról beszélünk, akikben él ez a kapcsolat. Egy csillag is csak addig csillag, míg Isten kezét el nem engedi. Csak addig csillag, míg tart az élő, eleven tudatossággal való kapcsolata, ami által lentről, a fizikai testéből visszalát az egységbe. Ez az út vezeti el a szívén keresztül hozzá kapcsolódott embert a Krisztus tudatszinthez, az abszolút tudatossághoz, a világegyetem minden tudásához, teljes öntudatához, magához, Isten tudatához. Itt van egy nagyon fontos kulcs. Az isteni tudatszint, az isteni gondviselés egy tükörvilág. A magasabb rendű mindig tükörként viselkedik felénk. Pontosan mindig annyira közelít felénk, amennyire mi közelítünk felé. De az első lépés az emberé. Keresni kell, akarni kell, kérni kell, hívni kell, aki ezeket a lépéseket kihagyja. Nem nyit ablakot, nem akar tudatosodni, nem törekszik kapcsolódni az élő, eleven egységgel. Annak nem is nyújtja a kezét az Isten. A magasabb rendűnek tükörintelligenciája van. Vagyis Isten, mint egy udvarias vendég, sosem fog a házadba rontani. Amennyire beengeded, amennyire behívod az életedbe, éppen pontosan annyira jelenik meg. Amit viszont megtagadsz, elutasítasz, azt nem láthatod meg belőle. Ez nagyon jól megfigyelhető a buddhizmusban, ahol az élet egy kétismeretlenes egyenlet.
hogy a karmát már elszenvedik, a kegyelmet viszont még nem ismerik. Mekkora dráma, aki ezt az egy mondatot megérti, gyakorlatilag Istent értette meg. Hogy az Isten tagadó a karmát így is úgy is elszenvedi, a kegyelmet viszont nem éri el. Óriási tévút, hatalmas csapda. A tudatossága mindenkinek eltérő nagyságú, valakinek kulcslyuk, valakinek ablak, másnak gömb, tehát végtelen, és ezen keresztül értünk meg dolgokat a világban. Egy kulcslyuk tudatosságú ember olyan, mintha egy kulcsukon keresztül nézné a világot. Nem látja meg a dolgokat egészében és összefüggésében. Míg egy ablakon keresztül jóval több minden feltárul ugyanarról a dologról. És így tovább. Persze ez csak egy analóg példa volt, mert valójában nem a méretek azok, amik feltárulnak a tudatosságban, hanem összefüggések, síkok, dimenziók tárulnak fel. Az időtlenből kiinduló, téridőn átívelő történések, ok-okozatok, minőségek, ezek mind egymásra hatásai, törvényei, szabályai, elmondani is nehéz, de egy szóval a világ működése tárul fel előttünk. Az eredeti világ működése, és a világ eredeti működése. Ez a tudatosság pedig csak is egyetlen egy dologból, a lélek általi kapcsolódásból eredhet, vagyis maga Isten tudása ez bennünk. A csillagember tudása isteni tudás. Úgy mondjuk emlékezésből fakadó extázis. A tudatosság maga Isten bennünk, a lélek bennünk. Tehát a csillagember tudatossága egyenlő a lélek ismeretével. Krisztus tudatszint. Itt sajnos meg kell említeni ennek az ellentétét is, mert van ellentéte. Van egy olyan kifejezés, hogy lélek halott. Lelkileg halottnak lenni azt jelenti, hogy el vagyunk választva Istentől. A lélekhalál kifejezést szó szerint úgy lehetne fordítani, hogy meghalván meghalsz. Ez egy bibliai fogalom, a halál állapotának folyamatosságát jelzi, ami a lelki halállal, vagyis az Istentől való elszakadással, a tudatosság elvesztésével kezdődik, és egy egész életen át tartó fokozatos leépülés után a fizikai halálban végződik. Tehát az azonnali lelki haláltól függetlenül a test még élhet valameddig. Egy lefokozott tudatosságát vesztett robotpilóta üzemmódban. Ebben az állapotban van lehetőség újjászületni a szíven keresztül. Azt a tettet, amely által Isten feléleszt a lelki halálból, újjászületésnek hívják. Az újjászületést kizárólag a Szentlélek által, Jézus műve által érhetjük el. Amikor újjászületünk, Krisztussal együtt életre kelünk, tehát becsatlakozunk a Krisztus tudatszint, a tudatosság útjának a folyamatába. Jézus gyakran hangoztatta, hogy akik hisznek benne, azoknak örök életük van. Jézus gyakran hangoztatta, hogy akik hisznek benne, azoknak örök életük van. Itt az, hogy Szentlélek és Isten szellemi fogalmak, tehát élő szavak, nem érthetőek meg a 3D-s fizikai gondolkodással. Csak megfelelő szintű tudatosságból láthatóak. A tudatosság kapcsán fontos beszélni 3 fogalomról. A végtelen bevetítésről, a lélek általi látásról és az egységhez kapcsolódásról. Ennek a 3 fogalomnak a lényege
ugyanaz, hogy a fizikai síkról elérjük az egységlátást. Egy szóval, amikor a lélek által kezdünk látni, akkor mindennek feltárul a végtelensége. De visszafelé is működik. Amikor a végtelenbe vetítünk valamit, meglátjuk a lelkét. Mit jelent a végtelenbe vetíteni? Ez egy képesség, a belső látás alapja. Valamilyen szinten mindenki ismeri. Minden energia, ami az anyagi síkon van, időbe van zárva. Időhöz van kötve. Ezért az időben, akkor, amikor látjuk, tapasztaljuk, éppen korlátozottnak, végesnek, valamekkorának látjuk. De mindeközben azt is tudjuk, hogy minden energiának lendülete, iránya, mérete van, tehát mozog, miközben vagy csökken, vagy növekszik. Plusz még információtartalma is van. Tudjuk, hogy amíg az időben töredékként látjuk, pillanatnyi állapotában látjuk. Ezt nevezzük formának. Nem biztos, hogy fizikai forma, lehet érzés, hangulat, cselekvés, bármilyen folyamat, de nevezzük formának. Tehát tudjuk, hogy amíg az időben töredékként látjuk, addig az idő múlásával a forma változni fog. Egyszerű példával így lesz a reggelből dél, a délből lesz este. Vagy tudjuk, hogy a gyerekből lesz felnőtt, a felnőttből lesz idős ember. Ezek természetes folyamatok. Akkor is tudjuk, ha még vagy már nem abban az állapotában van, nem abban a formában van. Az időben látjuk a formát, a forma mögött viszont ott van a végtelen. A végtelen bevetítés azt jelenti, hogy egy folyamatot meglátunk egyszerre az adott nagyságában és irányában, de ugyanabban a pillanatban kitágítjuk az egységig. Egy kis növényi hajtás, ami kibújt a földből, egy ponton éppen akkora, mint a mellette lévő fűszál. De avatott szem látja, hogy nem két fűszál van egymás mellett, hanem egy fűszál és egy óriási fa, csak most még csemetefa állapotában. Két látszólag egyforma dolog. Valójában hova tart? De ez még önmagában nem az egységben látás. Pusztán a mozdulatot, a méretet és az irányt látni, az kevés. Ami igazán fontos, az egységbevetítésnél, a végtelen bevetítésnél, az a szándék meglátása. Volt egyszer egy kislány, aki a 10. születésnapján kapott egy kis csemetefát a szüleitől, és aznap a kertjükben el is ültették a fát oda, ahol a kislány szeretett játszani, meg üldögélni. Nagyon szerette a kislány a fáját, ami olyan magas volt, mint ő maga. Minden nap sok időt töltött mellette. Locsolgatta, gondozgatta, beszélt hozzá, sokszor meg is simogatta, megölelte a fáját, énekelt neki. Máskor csak játszott mellette, és szépen növekedett a kis fa. Aztán múltak az évek, és a kislány felnőtt. Elköltözött a szülői háztól. Először csak az iskolák miatt, aztán meg férjhez ment, ritkábban ment csak haza a szüleihez és a fájához. De a 30. születésnapján hazament. És a fa addigra akkorára nőtt, hogy a lehajló ágaitól a lány már oda sem nagyon tudott menni a régi helyére, ahol régen játszott meg üldögélt. Teljesen benőtték az ágak a régi kedvenc helyét.
és ahogy ott állt a lány, és nézte a fáját, egyszer csak megértette. Azért hajlott oda a faága, azért nőtte be a régi helyét, mert amikor kicsi volt, és a lány megölelte, akkor a fája is meg akarta ölelni. De neki, ahhoz a mozdulathoz 20 év kellett. Mennyire hasonlít egy ponton egy fűszál egy hatalmas fához? Mennyire hasonlít egy ponton az érdek a jó szándékhoz? Mennyire hasonlít egy ponton a birtoklás a szeretethez? Mennyire hasonlít egy ponton a manipuláció a tanításhoz? Mennyire hasonlít egy ponton a jó szívű a bolondhoz? Halljuk ezt, hogy egy ponton. Ezt az egy pontot kell a növekedése irányába, az egységbe, a végtelenbe vetíteni egy szellemi mozdulattal. És össze kell kötni a pontbeli állapotát a végtelen állapotával, hogy a kettő egyszerre adja meg a valóságot. Ehhez kell a látás, a szellemszem működése. Na, mondjunk példát a dolgok végtelenbe vetítésére. Hogy is néz ez ki? Hát az összes közmondásunk a legjobb példa erre. Ki ne hallotta volna, hogy addig jár a korsó a kútra, míg maga esik bele. Igaz, egyrészt látjuk a folyamatot, hogy a korsó rendszeresen jár a kútra, eddig teljesen gyanútlanok vagyunk. Hát na és, mi van akkor? Hadd járjon, ebben nincs semmi különös. Igen, de innen jön az izgalmas rész, amikor meghalljuk, hogy egyszer csak majd beleesik a kútba, és akkor vége. Ez a tetőpont, amikor elfog a félelem, hogy mi van, ha ez rólunk szól. És akkor bekúszik egy sejtés, hogy nyilván nem is a korsóról van szó, hanem ez egy átvitt értelem. Valamit addig csinálunk, míg egyszer csak rossz vége lesz. És akkor elkezdünk gyanakodni. Ugye? Mekkora bölcsesség. Addig jár a korsó a kútra, míg maga esik bele. Ja, mármint aki másnak vermetás, az erős. Pontosabban kicsi a bors, de nagyfejű. Szóval Bagoly mondja Verébnek, hogy disznót győz. Igen, sok lúd ne is egyék. Tehát, aki nem dolgozik, az makkal álmodik. Nagyon értették a bölcsességet az őseink. Éhes disznó vihart arat. Pontosabban, ki szelet vett, az nem fér el. Vagyis két dudás egy csárdában mégis megbotlik. Ugye, a lónak 4 lába van, a másik egy híján 20. Ja nem, na, most jó belezavartatok. Na mindegy, nem is mondok többet. Lassan járj, mint tyúk az ABC-hez. Mindegy, szóval láttuk, hogy a lényeg fontosságának a kvintesszenciáját az egységbevetítés nélkül nem lehet tisztán látni. Itt nem csak a méretről van szó, hanem szándékról, célokról, minőségekről, a miértekről, vagyis a dolgokat mozgató és alakító erővonalak látásáról van szó. A tudatpontot, tudat gömbé kell tágítani. Nem elég látni, hogy valaki mit csinál. Sokkal fontosabb az, hogy miért csinálja. Szándéklátószerv. Szándéka nélkül nem látod meg egy ember lényét. A mézes kalács házikó valóban mézes kaláccsal volt kirakva, ez igaz. De miért?
Jézus nem tévedett. A csalás. A Matrix alapja egy hatalmas világméretű csalás. A legnagyobb hazugság, amit rengetegen elhittek, hogy meg kell találni Jézust, meg kell keresni Istent. És az emberek elkezdték keresni Jézust és Istent. Maga az egyház kiabált a leghangosabban. Be kell hívni az életünkbe. Elhittük, hogy máshol van. Be kell engedni. Elhittük, hogy kívül van. És csak az egyház, csak a vallások, csak a papok adhatják oda. Jézus egy teljesen nyitott tudatosságú csillagember volt. Ezt a teljesen nyitott tudatszintet nevezzük Krisztus tudatszintnek, vagy emlékezésnek, teljes tudatosságnak, megvilágosodottságnak. Ez mind ugyanaz, és amennyire megvan bennünk, annyira vagyunk hozzá kapcsolódott részei a világ folyamatosan fejlődő, növekvő fény szervezetének, vagyis Istennek. Nagyon fontos megérteni, mit jelent az, hogy Jézus nem tévedett. Ha valaki ezt valóban értené, mögé látna a szavaknak, élné a jelentésüket, kibontaná, kibontakoztatná, mit jelent az, hogy Jézus nem tévedett. Pusztán ez a 3 szó elvezetne, és el is vezet Istenhez. Először is nem tudjuk, mi történt Jézussal, tehát a fizikai testével a keresztre feszítés után. Eltűnt, meghalt, feltámadt, nem tudjuk. Másodszor nem tudjuk, miket mondott pontosan, hiszen eltüntettek sok részt a Bibliából, és meghamisították, átírták. Állítólag vannak valamilyen apokrif iratok, amiket megtaláltak. Ez vagy így van, vagy nem. Megint csak nem tudjuk. Köd, homály, találgatás, senki nem tud semmit. Bedobtak pár gumicsontot a Matrixba. Lehet rajta rágódni, de az igazat senki nem tudja. Csak hogy, ha Jézus nem tévedett, akkor ez nem számít. Ugyanis fordítsuk meg a dolgot. Mi lett volna, ha tévedett volna? Az megvan, amikor Jézus hazatért, megérkezett Istenhez a mennyországba. Megjöttem, atyám, sikerült minden, ahogy megbeszéltük. Jaj, fiam, nem úgy van az. Hát, míg jöttél, az emberek odalent tönkretettek mindent. Elégették az írásokat. A hálátlanok szétszedték, eldugdosták, össze-vissza keverték a feljegyzéseket rólad. Ki gondolta volna, hogy ezek ekkora marhák? Most kezdhetjük az egészet előről. Ugye ez még viccnek is rossz lenne. Senki nem gondolja komolyan, hogy a világ teremtőjének nem volt annyi esze, hogy ne az emberekre, főleg ne néhány pergamenre bízta volna az emberiség sorsát, a megváltás főművét. De igen, ezt gondoljuk. Az emberiség pontosan ezt gondolja. Beszorultunk a szénketrecbe, tisztelet a kivételnek. Beszorultunk a szénketrecbe, ránk záródott a lakat, aztán nem bírunk kijönni belőle. Annyi maradt a világból, ami a kis nyílásokon át, a szemünkön meg a fülünkön át beszüremlik. És ami borzasztó, nem látszik, hogy ez akkora nagy gondot jelentene az embereknek. Valakihez rohantak már oda az utcán, kétségbe esetten, hogy jaj, beszorultam, segítség, szabadítson ki, itt vagyok bent. És akkor így néznél, hogy
De hát nincs beszorulva. Nyugodjon meg, itt van előttem szabadon. Dehogy nem, itt vagyok idebent, beszorultam, segítség, engedjenek ki. Nem tudok kijutni, rám szorult a szkafander. Itt vagyok bent a sötétben. Na hát ez nem jellemző, igaz? El vagyunk odabent, megszoktuk, berendezkedtünk rá, hogy a kis nyílásokon át beadogatjuk, ami kell. Aztán közös amnéziában kóvájgunk, amerre vezetnek bennünket. Lámpák, táblák, feliratok, törvények, szabályok, trendek, irányzatok terelgetnek minket. Hát ennyire ránk szorult a szkafander. De visszatérve, ha Jézus nem hibázott, viszont valóban nem maradtak meg róla pontosan az írások és a feljegyzések, akkor nem az írásokban és nem a feljegyzésekben kell őt megtalálni. Ez ennyire nyilvánvaló. Írások ide vagy oda. Lehet valaki vak, vagy süket, vagy mind a kettő. Mégis nincs olyan ember a földön, aki ne hallotta volna Jézus üzenetét. Ez nem múlhat írásokon, meg Matrix történelmen. Nincs olyan ember, akihez ne jutott volna el Jézus hívása. Amit kívülről hallottunk, a róla keringő történeteket, durván, nagyjából azokból tudjuk, mi történt, mi volt a felszín. De ez misztikum. Ami fontos, a lényeg, a valódi üzenet belül szólal meg. Mindenki kiáltott már fel, hogy ja Istenem, Jézus Isten, Úristen, Jézus Mária. Igazi bajban, vagy utolsó pillanatokban, a szeretteinkért aggódva, sejtszintű emlékezésből, elemi átéléssel ezeket a neveket kiáltjuk. Úgy, hogy soha nem tanultuk. Nem kívülről erőszakolták a fejünkbe. Még soha egy gyermeke életéért aggódó szülőtől nem hallottam, hogy felmondta volna ilyettében a kisdobosok 6 pontját. Vagy végső kétségbeesésében felkiáltott volna, hogy Kvanszembószál Sidigarba, Bódhidarma, Avalokitésvara, most segíts meg! Nem. Jaj, nem. Magyar embertől ilyet nem hallasz. Aki magyar, az Istent és Jézust szólítja meg, mert ez a lélek szava bennünk. Ugyanígy Jézus üzenete egy belső hang, egy belső átélés, egy folyamatosan hallható, érezhető hívás belül, aminek semmi köze semmilyen felszínhez, semmilyen írásokhoz, semmilyen földi időben eltelt 1000 évekhez. Jézus nem a szkafandereknek, nem a szénketrecnek üzent, hanem annak, aki benne van. Ezért az üzenetét és a hívását meghallani nem egy lehetőség, hanem elkerülhetetlen tapasztalás. Ahogy a jézusi minőség szól bennünk, mindenkiben belül, úgy hívjuk lelki ismeret. A lélek ismerete. Valaha megálltunk, és elővettük ezt a fogalmat. A végtelenbe vetítettük ezt a 2 szót, hogy lelki ismeret. Mindenki tudja, mi ez. Mindenki érzett már lelki ismeret furdalást. A lélek ismerete, emlékezés a lélekre. Az emlékezés a látásból fakadó legmagasabb tudatszint, amit az extázis követ. Aki nem válaszol erre a belső hívásra, Jézus hívására,
ami tehát az időtől és a fizikaiségtól teljesen független belső átélés. Aki nem válaszol rá, az szándékosan nem válaszolt rá. Még egyszer, hogy tiszta legyen, Jézus nem hibázott. Olyan nincs, hogy valaki nem hallja meg, nem éli át sejtjeiből feltörően. Ezért, aki nem válaszolt a folyamatosan szóló belső hangra, a lelki ismeret hívására, az szándékosan nem tette. Annak minden nap tennie kellett, és az utolsó percig, pillanatig tennie kell, hogy ne hallja meg, hogy elnyomja magában. Tehát nem érte kell tenni, hanem ellene. Ezt, hogy nem érte kell tenni, hanem ellene kell tenni. Ezt értjük? Ez világos mit jelent? Mert ebben van a lényeg. Azt jelenti, hogy mindenki hallja a hívást. Ha akarja, ha nem. Ha beismeri, ha nem. A lelki ismerete mindig mindenkinek, minden helyzetben, minden eseményben, minden pillanatban, folytonosan, megállás nélkül jelez. Nem lehet arra hivatkozni, hogy bárkihez nem jutott el. Ha beadnának egy igazmondó szérumot, mindenki részletesen, pontosan el tudná mondani, életének minden pillanatában hogyan takarta el a lelki ismeretét, önmaga előtt mivel hazudta el, hogy nyomta el, hogy terelte el, tompította el, hallgattatta el a lelki ismeretét, a lélek hívását, önmagában, önmaga elől. Isten a magot az eredeti emberben elvetette. Jézus műve pedig a növekedésben, az életben folytatódik bennünk. A növekedés és a fejlődés maga Isten, maga a világ bennünk. Senki nem tudja elkerülni. Csak akkor, ha rendszeresen, módszeresen, folyamatosan tesz ellene. Tehát nem érte kell tenni, hanem ellene nem lenne szabad tenni. Hogy ki mivel, ki hogyan, kőfalakkal, várakkal, pénzzel, hatalommal, önimádattal, hiúsággal, mérgekkel, életet visszafolytó, hazug, manipulatív ideológiákkal, halott élettelen vallásokkal, meddő, primitív, spekulatív eszmékkel, rendszeresen hogyan harsogja túl a belső hangjait, ez ahány istentelen ember, annyi tévút. A kulcs az idő. 2000 év. Ez alatt az a mag, ami nem nőtt fává, az vagy direkt lett visszafolytva, vagy nem termékeny talajba hullott. Szív nélküli emberben nincs növekedés. Itt a szív energiáról beszélünk, a középső csakra működéséről beszélünk. Akiben ez az energia elhalt, azokban nem tud kinőni a mag, csak ha előbb szívet kérnek maguknak. Jézus volt az igazi, az eredeti csillagember, és hagyott mindenkiben egy üzenetet, egy belső hangot, egy hívást. Az ő hívása megvár. A jelenléted, a józanságod, a tudatosságod, a rálátásod, a megértésed azon pontján ér el hozzád, amikor tudni fogod. Amikor kristálytisztán meghallod. Amikor belülről úgy szólít meg, olyan egyértelműen, hogy nem fogod tudni nem hallani. Jézus hívását, a csillaghívást senki nem tévesztheti el.
Ez a lelki ismeret hangja. Jézus adott időt, hogy mindenki, minden tévelygő, minden elaltatott, minden becsapott, minden képmutató, minden megszállott, sőt, minden rohadék eljusson az életében egy olyan pontra, amikor, ha akarja, ha nem, elkerülhetetlenül szembe fog nézni azzal a belső csenddel, amiben meghallja a hívást. Erre a pillanatra nekünk, magyaroknak külön szavunk van. Ezt nevezzük magunkba szállásnak. A lélek magába száll, bele a magba, a szívbe. Sok minden megrázkódtatja az istentelen embert, de semmi nem annyira, mint amikor a lelke a szívébe zuhan. A szívtérről beszélünk. Ott gyakorlatilag egyetlen pillanat alatt átéli önmagát az egységből. Teljes szembesülés önmagával. Teljes rálátás menekvés nélkül. Ha lenne ilyen büntetés a földi igazságszolgáltatásban, hogy egy gonosz embernek hirtelen, átmenet nélkül szívet adnánk, ott a helyszínen bele is halna. Az maga a földi tisztító tűz lenne. Ezért van az, hogy elszívesedni csak saját szabad akaratból, önként vállalva, és fokozatosan, lassan tudunk. Nem lehet hirtelen, mert az olyan lenne, mint a napba zuhanni. Szétégnénk benne, és nem csak fizikailag. Ezért senki nem kaphat hirtelen szívet. De az élet egy ponton ezt mégis mindenkinek megmutatja. Ízelítőt ad belőle, és a legtöbben, aki magába szállt, és szembenézett a lélekkel, az meg is változik onnantól. Valami megnyílik benne, elkezd tisztulni, fényesedni. Szétreped a ketrec, megreped a burok. Megnyílik a folyosó, emlékszünk? Mindenki magába száll egyszer, és megkapja az üzenetet. Ott akkor meghallja, átéli a hívást. Az ego azonnal menekülni akar. Mit jelent ez a hívás? Elhatározás, irányvétel, semmi több. Egy igen a léleknek. Ennyi. Azonnali megérkezés, hazatérés élmény, bárhol is járunk az úton. Az, hogy Jézus nem hibázott, azt jelenti, hogy az ő művében nincs semmi olyan elvárás, nincs semmi olyan tudnivaló, feladat, tanulnivaló, nincs semmilyen hierarchia, ami feltétel lenne. Bármelyik pillanatban úgy, ahogy vagy, ott, akkor, ahol éppen vagy, igent mondhatsz. Nem számít milyen szellemi szinten, milyen anyagi szinten, milyen ranglétra fokozatban vagy. Nem kell bolyongani hozzá szellemi útvesztőkben. Nem kell érte fizetni pénzt. Nem kell megtanulni semmilyen idegen vallás dogmagyűjteményét. Bármelyik pillanatban felelhetünk a hívásra. Csak egy irányvétel, ami által Isten visszaadja nekünk az erőnket. Úgy, hogy visszavezet arra az ösvényre, ahol az isteni erőnk, vagyis a tudatosságunk van. Ez visszacsatlakozás a világba, a világ fény szervezetébe, a növekedésbe, a fejlődésbe, az életbe. Ezt jelenti csillagnak lenni. Ez nem vallás, nem valami egyház, nem bármiféle álszent, altató, elmezavaros, idegen irányzat, nem valamelyik Matrix altató program, amiben jelenleg tévelyeg és alszik az emberiség.
Amikor a lelki ismeretet hallod belül, ahogy szól hozzád, ahogy furdal, az egy eredeti minőség átélése, egy visszaemlékezés az eredet hívása felé. Beszéljünk a karmáról, és ennek kapcsán a buddhizmusról. Először beszéljünk arról, amit a karma címszó alatt elhitettek az emberekkel. Veled. A karma mechanikus. A kegyelem Jézus üzenete. Élő. A karma ott ér utol, ahol nem érted, ahol nem várod, nem is számítasz rá. A semmiből csap le, váratlanul, észrevétlenül, a tudatosságot szintjétől teljesen függetlenül. A karma az a ködben eldobott bumeráng, ami a ködbe vész, majd a ködből is tér vissza. A probléma a köd. Ez egy szellemi köd, homály. Valójában ez az asztrál sík, a 4D, de mivel nem ismerjük, ezért köd. A szellemszemünk nélkül, a szellemi látás nélkül csak egy tudatunkon kívül eső körpálya, amiben a bumeráng eltűnik előlünk. Majd pont így tér vissza, váratlanul, látszólag a semmiből. Látszólag ok nélkül, hogy az emberek azt hiszik, valaki dobálja őket a ködből. És ki dobálja őket? Hát ki más, mint az Isten meg az élet. Szídják is mind a kettőt. Na ez a karma, így működik a karma. Hogy látszólag, tehát látszólag vak. Egyébként nem, de a szellemszem nélkül látszólag vak, mechanikus, értelmetlen, kegyetlen, gonosz, bosszúálló, érthetetlen erő. De idővel, a megértés, tudatosság skáláján, a vakon dűtve, borítva elkövetőből eljutunk a felismeréseken át, a megfigyelés, megértés, rálátás folyamatain át, a karma hatás, visszahatás törvényszerűségeinek felismeréséhez. Nagyon jó ez a hasonlat, hogy a karma egy ködben eldobott bumeráng, ugyanis a kulcs a röppálya. A röppálya az az ív, amin a bumeráng repül, amíg nem látjuk a köd miatt. Ez a köd, a nemlátás, ez a szanszkrit avidya, ahová a szellemszemünk még nem lát el, mert nincs nyitva. A bumeráng eldobásától a visszatéréséig tartó ív, a karmánk útja, ami könnyen sorsá is válhat. Az eldobás tehát mindig egy mozdulat. A legkisebb mozdulat a gondolat. Már egy gondolat is hozhat karmát. Vagy egy érzés, azután a szó, a tett, vagy ezek együtt mindenféle variációban. De más íven repül egy hirtelen, esetleg meggondolatlanul kimondott szó, mint egy előre megfontolt, bosszúval felfűtött, direkt ártó gonosz tett. Mind a kettő repülni fog egy körpályán, de más íven. A körpálya egy erővonal, az energia útja, amin visszatér a tettünk, amin visszakanyarodik a cselekedetünk hozzánk. A lényeg ennek a körpályának az íve, amin az energia visszatér. A legtöbb bumeráng hamar visszatér. A többi később, lehet hónapok, évek, évtizedek múlva. Ezeknek jól látható ívük, körívük van.
Más karmák régebbi életekből, régebbi korokból térnek vissza. Hatalmas körpályákon indultak el valamikor, utaznak dimenziókon át, és érkeznek majd vissza. Ezeknek kevésbé vagy alig vannak híveik. Szinte egyenesek, szinte párhuzamosak az életünkkel. Vagyis megjelennek a születésünkkor, és végig kísérnek az egész életünkön át. Ezek válhatnak könnyen a sorsunká, mert nem vesszük észre, illetve sokszor akár nincs választásunk. Minden karma kétféle lehet. Lehet hiány, mint fogyatékosság, betegség, rossz körülmények, de lehet többlet, mint szépség, bőség, jó körülmények, de olyan, hogy semleges karma, semleges sors, egyensúlyból indított karma, olyan nincs. Pólus nélkül, polaritás nélkül, előjel nélkül, előre feszített potenciál nélkül nincs mozdulat. Nincs eldobás, nincs út, nincs ív, nincs röppálya, nincs küldetés, nincs tartalom, nincs feladó, nincsen címzett. Tehát ami van, az mind valamilyen előjellel van. Az életünk minden atomját, minden pillanatát, minden csepp energiáját valamikor a múltban feltöltöttük és elindítottuk. Az, aki most itt vagyunk, nem egyéb, mint az összes eddigi és elmúlt életünkben általunk felhalmozott gondolatok, szavak, tettek, minden eredménye ebbe a pillanatba sűrűsödve. Ezek vagyunk itt és most. Ezt tanították a karmáról. És mindenki el is hitte. De ez nem igaz. Ez így nem igaz. Ugyanis pontosan a lényeg hiányzik a meghatározásból. Ami lényeg nélkül, mindez értelmetlen és félrevezető. Ugyanis valójában a karma az Isten nélkül élt életek következménye. Az Isten nélkül kigondolt gondolatok, kimondott szavak és Isten nélkül megtett vagy meg nem tett tettek következménye. Így és csak így helyes. Az Isten nélkül élt életnek van karmája. Istennel, vagyis a látásból, tudatosságból, szeretetből mondott, tett, cselekedett dolgoknak nincs karmikus visszahatása. Ezt értjük, Jézusnak nem volt karmája. Ezt, aki most felfogja, megérti, egy következő szintű tudatosságra lép. Kicsit nézzünk vissza a történetben. Buddhának az anyja, Maja hercegnő meghalt a szülésben, a szülés után. Nagyon fontos megérteni és látni, hogy Buddha nem kapott anyai szeretetet, amikor kicsi volt, sem később. Nevelők nevelték, ráadásul egy harcos hadvezér, uralkodó apa mellett. Őt magát is hadvezérnek, uralkodónak akarták nevelni. Pontosan ez elől szökött meg. Tehát nem ismerte a nőiséget, az anyai, lágy, isteni minőséget. Mondjuk úgy, nem kapott szeretetet. Nem ismerte, ezt értjük, nem tudta mi az, nem tapasztalta meg, milyen az. Katonai, királyi, uralkodói, kőkemény, szigorú, hideg nevelést kapott. Tudományok és tanulmányok közepette. Nem volt kapcsolata a szívtérrel, sem Istennel,
semmilyen ehhez kapcsolódó minőséggel. Buddhának nem volt kapcsolata Istennel. Nem is lehetett, mert akkor ez volt a kor tudatszintje. Ezért, amikor elérte a felébredést, kijutott az elme zűrzavarából, megtalálta a középpontot, belenézett, és ürességnek látta. Nem ismerte, nem ismerhette fel azt, ami ott van. Nem hibázott, akkor ennyi volt az elérhető legmagasabb tudatszint. Akkor. Ezt a szót, hogy akkor, értsük meg. A legfontosabb szó a buddhizmusban, amit elhallgatnak, elrejtenek, ködölnek, ha kell titkolnak, hogy akkor, 2600 évvel ezelőtt. Buddha megtalálta a forrást, és amikor ivott belőle, jelképesen elérte a felébredést, de tudta, hogy amit tapasztalt, azt nem fogják érteni. Ezért évekig, állítólag 6 évig nem is beszélt róla. Ivott a forrásból, majd merített belőle egy korsó vizet, és otthagyta az utókornak. Az utókor pedig megtalálta ezt a korsóvizet, és csinált egy izmust belőle. De Buddha nem azért hagyta ott a korsóvizet, hogy abból 2600 év után is igyunk, hanem hogy találd meg a forrást. Mi a különbség a korsó vize és a forrás között? Az, hogy a forrás benned él, benned van. A korsó víz pedig már romlott, sőt, nincs is, mert elpárolgott. A korsó meg addig járt a kútra, míg maga esett bele, igaz? Hát megbeszéltük. Buddha a pillanatot, a jelenlétet tanította, a jelenlétben létet tanította. Erre a buddhisták 2600 éves múltba ragadva ismételgették az ő szavait. Na ezt jelenti az, hogy akkor. Az összes buddhista alszik egy megrekedt, halott múltban, az akkorban. Ez a csapda. Istennel csak most a jelenben lehet találkozni. Ezért az összes buddhista halott úton jár. Nem azért, mert nem volt igaz a tan, hanem azért, mert az élet nem állhat meg. Erről beszéltünk. A haladás és a fejlődés miatt az akkor volt. Embrióból magzat akkor volt. Most mindjárt születünk. Maga Buddha pedig meghalt, azóta meghaladta az akkori tudatszintjét. A szavai vele együtt tovább éltek, fejlődtek a körforgásban, és új szintekre vezették azokat, akik nem ragadtak az izmusba. Ezért válasszuk el a finomat a durvától, válasszuk el a múltat a jelentől, válasszuk el a halált az élettől, és válasszunk el egy korsó már nem létező vizet a belső élő forrásunktól. Értsük meg a karmát. A buddhizmus és a zen szerint gyakorlás által, leborulás, éneklés és mantrák mechanikus ismételgetése által le tudod dolgozni, meg tudod szüntetni a karmádat. Tehát gyakorlás által, Isten nélkül. Holott a karmád éppen abból származik, amit Isten nélkül tettél. Ez a tüzet oltani benzinnel esete, hogy mire megszüntetsz egy karmát, addig létrehozol 1000 újat. Mindegy, mit csinálsz, ha nem Istenben, nem a tudatosságban, nem a látásban élsz, akkor mindegy, mit csinálsz. Torna gyakorlatokkal, mechanikusan ismételt izommunkával,
tehát a leborulással, mondjuk úgy buddhista fekvőtámaszokkal, meg idegen, érthetetlen dolgok éneklésével, idegen halandzsákkal nem helyettesítheted az Isten látás tudatosságot. Bármennyit tornázol, Isten nélkül szenvedni fogsz. Buddha megmondta, minden szenvedés. Volt királyi herceg az aranypalotában, és volt éhező remete az erdőkben. A világ mindkét végletét megélve ránk hagyta. Minden szenvedés. Isten nélkül minden szenvedés. Viszont Istenben minden értelmet, tudatosságot, szépséget és megértést is nyer. Ahogy Buddha maga is folytatta az útját az isteni rendben, csak az izmus maradt, egy kihűlt, halott, kitűzött, élettelen lepke. Csak a bolond tudós nézegeti a falon, a laboratóriumában a kitűzött halott lepkét, és vizsgálgatja, amiből már pont a repülés, a szépség, a mozgás, az élet és az Isten hiányzik. Amiből pedig az élet és az Isten hiányzik, az nem lehet az igazság. Ezt ismerjük fel, és súlyosan ébredjünk fel belőle. Hatalmas csúsztatás, hamisság, ugyanis ebből az következne, hogy a karma Isten nélkül is ledolgozható. De maradjunk a torna gyakorlatnál, maradjunk a buddhista leborulásnál. A kulcs az ismétlés. Az energia törvényei szerint bármilyen folyamatot csak addig tudsz ismételni, amíg a folyamat el nem kezd ismételni téged. És akit a folyamat ismétel, őt már nem a tudatosság vezeti. Ekkor már nem a folyamat ismétléséhez kell erő, hanem a folyamat leállításához. Az anyagi síkba kötött energia medret váj magának, és ismétlések, szokások, beidegződések, függőségek sorozatában átveszi felettünk az irányítást. Ezt akkor értjük meg, amikor megpróbáljuk leállítani az ismétlődéseinket, a szokásainkat, a beidegződéseinket. Nem abból jövünk rá, nem csak abból jövünk rá, kik vagyunk, hogy mit teszünk, hanem abból is, hogy mit nem teszünk. Ha naponta megcsinálsz több száz leborulást, akkor az anyagi síkba kötöd magad. Ez kötés, horgony a fizikai ismétléseken és mozdulatsorokon keresztül. Ha csak egy leborulást csinálsz, de minőségében, abban hosszan, elmélyülten átéled a lényegét, akkor a szellemi síkhoz kötöd magad. Tehát ismétlés fizikai sík, átélés szellemi sík. Talán a tanítók célja nem az, hogy te szellemi lényé válj, hanem az, hogy fizikai síkon maradva fenntartsd a templomot, működtesd a szangát. Álljunk itt meg. Jézus nem hibázott, nem ment fel 4x108-szor a keresztre. Egyszer ment fel. Értjük ezt? Egyszer. De abban az egyben nyitott minden létező világot. Örök időkre. Aki nem tudja, nem érti, mit csinál, annak üres torna gyakorlat marad a leborulás, és számol 1-től 108-ig. Üres mechanikus számolás, de mégis egy pillanatra sem kapcsolja ki az elmét. Pontosan az ellenkezőjét éri el vele, mint amit szeretne. Óriási csúsztatás, hatalmas csapda, meddő tévút, miközben a világ legnépszerűbb, legdivatosabb vallása vagy üzlete.
Aki nem hallja meg a lelke hangját, vakon sodródik. Itt megemlítenék egy mondást, mindenki hallotta már, hogy aki hülye, halljon meg. Ez a karma. Egyetlen rövid magyar mondatba, 4 szóba sűrített, zseniális rálátás. Aki hülye, halljon meg. Kicsit karikírozva, de pontosan erről beszélünk. Hogyha nem érted, mit csinálsz, akkor abba bele fogsz halni. Tehát zseniális rálátás. De milyen érdekes, a napokban olvastam ezt a mondást, helytelenül leírva, és abban a pillanatban megvilágosodtam, megértettem a buddhizmus és Jézus műve közötti különbséget. Hát ez nem igaz, mert eddig is pontosan értettem, de ebben az elírásban értettem meg, hogy ugyanis valaki elírt egy szót egy kommentben, és azt írta, hogy aki hülye, halljon meg. Mint hallás, hogy aki hülye, halljon meg. Kétellen. Először nem fogtam fel, mekkora ki nem mondott jézusi mondat ez. Ez a quintesszencia. Olvassuk el egymás mellett a 2 mondatot, és aki magyar, ennyiből megérti, mi a különbség a buddhizmus karmája és Jézus szeretet küldetése között. A karma, aki hülye, halljon meg. Jézus, aki hülye, halljon meg. Meghalsz, vagy meghallod Jézust? Nem tudom, valaha a földbolygón lesz-e ennél nagyobb tanítás. Buddhisták, aki hülye, halljon meg. Hallja ezt meg. Mindannyiunk életében van egy fonal, amivel a tetteinket belevarjuk a téridőbe. Ezt a fonalat csak Isten látja, és te. Úgy hívják szándék, a szándékod, a titkos belső akaratod, a titkos belső minőséged. És a karma a varrás mentén jön létre. Nem a tettek határozzák meg a karmát, hanem a szándék, a miért. És összesen 2 szándék van a világon. Az Isten szándéka, és minden más szándék, ami nem isteni szándék. Nincs több. Ha a szándékod nem isteni, akkor karmát varsz az anyagba a tetteiddel. Isten szándéka a keskeny út. Azt jelenti, mindig csak egy helyes út van, egy jó döntés van. Az, amit a lelked mond. Saját erőből elért szabadság, tudatosság, elhívás. Az Isten akkor van a legközelebb hozzád, amikor egyedül vagy. Amikor azt hiszed, senki nem lát. És a legfontosabbak számára a szándékaid. A régi mintákat levetettem, nem tartozom sem a múltnak, sem a múlthoz. Nem függök senkitől, csak szabadon élhetek. Egész vagyok önmagamban. Nyugodt vagyok és erős. Az erőm a tudásomból, a tudásom a lelkemből ered. Az utamon a lelki ismeretem vezet.